Egy újabb videó, csak egy pillanat erejéig. Hát, ha így hamarabb elkelnek, mert már nagyon nincsen szükségem ezekre a dolgokra. Itt látható egy Simpson S50 vagy 51-es Simpsonnak a váza. Egy megtört ülés alatti résszel, ami ez egyébként megvan az ülés is. És itt vannak a kormánykiflik, azt is tudom hozzáadni, ha valakinek kell. Kormány csapágy az. Jó benne, itt látható egy szép állapotú teleszkóp, teljesen jó. Pontosabban egy pár. A teleszkópnak az ára 5000 forint, új olaj van benne. A váz meg, aki amennyit ad értse, csak már vigyék el. Még mindig elő van a babetta, de már valami kezd esni, úgyhogy le is állítom, de azt még elmondom, hogy S51-hez, vagy 50-eshez minden alkatrészem, amit a motorblokkot és a két kereket kivéve, amit el lehet képzelni, mindenem van, úgyhogy ha valakinek valami kell, itt a videó alatt is nyugodtan, vagy e-mailben, vagy Facebookon keressen meg nyugodtan, és érdeklődhet, mert nincs rájuk szükségem, mert tényleg nagyon feleslegesek, és semmi értelme, hogy így porosodjanak nálam. Na hát esik is az eső, úgyhogy ki is kapcsolom, köszönöm, hogy megnéztétek.